Ne vigyon ott, beszélj az még a... Szia! Szia! Csókolom, hát útról jöttünk, bármit megcsinálunk, amíg Gasból van, és bármit meg lehet rendelni, személyesen meg lehet venni, lehet egyeztetni a főnökkel, aki mindent elmond, még rajtam kívül többet, 24 ilyen szárokkal van, és szereti ezt csinálni, 3 éve csinálja. Megmutatnád, hogy milyen eszközök vannak itt? Mik ezek? Ez egy rózsa. Ezt sokat szoktak elvinni. Jó napot kívánok! Adjon az Isten! Adjon az Isten, jó napot! Megtudhatom, hogy mivel foglalkoznak önök? Oppenauer Péter díszkovács és fegyvermester vagyok, ezeket a fegyvereket én készítem, emellett készítünk víztárgyakat, használati tárgyakat, székeket, asztalokat, kerítéseket, kapukat, bármit az igény és megrendelés óhaja szerint. Cégemnek 770 féle terméke van, a kandallószettektől kezdve teljes a repertoár, weboldalunkon mindez megtekinthető, választható, mint hogy készítettem már turulmadarat tetoványára, egy kovácsoltos autót és egy autókereskedőnek kerítésével édes tapolcsányban, tehát teljes a választék, ki mit szeretne. 24 egyesület fegyvermestere vagyok, a római légióktól kezdve a viking korszakig, fegyvereink mindenféle korszakot átölelnek. Nagyon szépen köszönöm, bemutatnád itt a termékeket? Itt az asztalon láthatunk egy honfoglaláskori harci csatabárdot, ez szintén a harci kalapács is honfoglaláskori. Itt van egy barantás, szabja. Még a vendégek is hátrébb mentek, ahogy megfogtad. Ez egy középkori kosztümkard. Nagyon szép. Ez pedig egy friss készítmény, ez most készült el. Ez is egy középkori. Nagyon szépek. Elfelejtettem, hol lehet titeket elérni? Ózdon lehetünk, az ózdiak vagyunk, de van egy weboldalunk, amit mindjárt mondok, a fejből nem tudom én sem. 5000 adjál valami, 4000. Adom! Akkor adok egy feleségnek már alapunk, akkor köszönöm szépen. A weboldal elérhetőség. Elkérhetek egyet és akkor megmutatjuk így. Úgy se rossz. Nagyon szép. Mennyibe kell? 5000 forint. A 2-es és 4000 a 1-es. De van feketébe is, tehát hogyha az antikód nem tetszik, meg ebből is van antikód is. Tehát attól függ, hogy mi mindegy. Jó. Ide csábítom a feleségem. Bocsánat uram, megkérdezhetem, hogy mi a vásárról a véleménye, hogy tetszett, amit eddig látott és tapasztalt? Köszönöm a kérdését. Nagyon tetszett minden, megmondom őszintén, és kellemes délután tudtam itt eltölteni. Nagyon szépen köszönöm.